Az energia és a tudatos gyógyítás művészete. Az energia világa. Gondolj bele egy pillanatra, hogy az egész világ, minden, amit a szemeddel látsz, a kezeddel megérintesz, a szíveddel érzel, mindez nem más, mint energia. Egy hatalmas, végtelen rezgésmező, ahol a tested, a gondolataid, a szíved dobbanása, sőt, még a távoli csillagok fénye is ugyanabból az alapanyagból születik. Az univerzum nem egy üres, élettelen tér, hanem egy dinamikus, vibráló háló, amelynek minden pontja mozgásban van. Az ősi kultúrák és bölcsek már évezredekkel ezelőtt tudták, érezték ezt, anélkül, hogy valaha is olvastak volna a kvantumfizikáról. Érezték, hogy létezik egy láthatatlan, mindent átható erő, amely élteti a világot. A kínaiak ezt az erőt Kinek nevezték, az indiai bölcsek pránának, a japánok Kinek, a tibetiek Lungnak, míg a nyugati misztikusok éternek hívták. Minden kultúrában léteztek gyógyítók és sámánok, akik képesek voltak érzékelni és irányítani ezt az erőt. Ez a tudás adta az alapját annak, amit ma energetikai gyógyászatnak nevezünk. Az energia egyetemes természete. Az energia egyetemes. Olyan, mint a napfény vagy a levegő, nem tartozik senkihez, nem köthető egyetlen valláshoz, országhoz vagy módszerhez sem. Mindenkinek van hozzáférése, csak meg kell nyitni az ablakot előtte. Ezt az ősi bölcsességet ma már a modern tudomány is alátámasztja. A kvantumfizika szerint egy atom 99,99%-a üres tér. A benne lévő részecskék pedig folyamatosan rezegnek, mozgásban vannak. Ez a rezgés maga az energia. Amikor tehát energetikai gyógyítást végzünk, nem varázslatot csinálunk, hanem az univerzum egyik legalapvetőbb és legtermészetesebb törvényével dolgozunk. Miért működik minden gyógyászatban ugyanaz az energia? Sokszor felteszik a kérdést. Ha a reiki japán, a pránanadi tibeti, a qigong kínai, hogyan lehet, hogy mindegyik hatásos? A válasz egyszerű. A forrás ugyanaz. Gondolj egy kristálytiszta forrásra a hegy tetején. A víz innen ered, és több patakban folyik lefelé. Az egyik patak a reiki, a másik a pránanadi, a harmadik a qigong. A víz, ami mindegyikben folyik, ugyanaz, csak a meder, amin keresztül áramlik, más. A gyógyulást nem a technika, hanem az univerzális életenergia hozza el. A különböző módszerek csupán eszközök, kapuk, amelyek megnyitják az utat ennek az energiának az áramlásához. A tudatos energiahasználat titka és törvényei. Az energia mindig jelen van, de a gyógyításban akkor válik igazán hatékonnyá, ha tudatosan irányítjuk. Ehhez 3 dologra van szükség. Szándék. A tiszta, világos belső akarat ad irányt az energiának, ahogyan a folyónak a meder. A szándék ereje segít összpontosítani az energiát a kívánt célra. Figyelem. Az energia odaáramlik, ahova a figyelmedet fókuszálod. Ha tartósan figyelsz egy adott területre, az ottani energia felerősödik. A figyelmet tehát egyfajta erősítőként működik. Engedés. A gyógyító nem kényszerít. Nem a saját erejét használja, hanem teret ad az univerzális energia munkájának. Fontos, hogy a gyógyító ne akarja a saját akaratát ráerőltetni a folyamatra. Ezért is mondják, a gyógyító nem ad energiát, hanem közvetít. A tudatos energiahasználat titka és törvényei. Az energia mindig jelen van, de a gyógyításban akkor válik igazán hatékonnyá, ha tudatosan irányítjuk. Ehhez 3 dologra van szükség. Szándék. A tiszta, világos belső akarat ad irányt az energiának, ahogyan a folyónak a meder. A szándék ereje segít összpontosítani az energiát a kívánt célra. Figyelem. Az energia odaáramlik, ahova a figyelmedet fókuszálod. Ha tartósan figyelsz egy adott területre, az ottani energia felerősödik. A figyelmet tehát egyfajta erősítőként működik. Engedés. A gyógyító nem kényszerít. Nem a saját erejét használja, hanem teret ad az univerzális energia munkájának. Fontos, hogy a gyógyító ne akarja a saját akaratát ráerőltetni a folyamatra. Ezért is mondják, a gyógyító nem ad energiát, hanem közvetít. Ősi energiagyógyászatok és filozófiájuk. Reiki, Japán fénycsatornája. Mikao Usui a 20. század elején fedezte fel újra, hogyan lehet az univerzális energiát érintésen keresztül közvetíteni. A reiki mester egy csatorna, aki átengedi magán a gyógyító energiát, miközben ő maga is feltöltődik.
Prána Nadi. Tibet évezredes tudása. A tibeti kolostorokban generációkon át titokban adták tovább. Különleges kéztartásokkal és szimbólumokkal dolgozik, amik segítik a prána tudatos irányítását. Qigong. Kína mozgó meditációja. A Qigong a mozgás, a légzés és a tudati fókusz harmóniája. A Qi áramoltatásával nem csak gyógyítanak, hanem megőrzik az egészséget is. Ajurvédikus marmaterápia. India. A test energiavonalai és pontjai a marmapontok masszírozásával érik el a testlélek egyensúlyát. Sámánisztikus gyógyítás. Dobolás, ének, növények és szertartások segítségével állítják helyre az energiaegyensúlyt, gyakran a szellemi világokkal együttműködve. Modern energetikai rendszerek. Az ősi tudás a modern korban is tovább él és fejlődik. Újabb módszerek jönnek létre, amelyek finomítják és más megközelítésből alkalmazzák az alapelveket. Prána gyógyászat, érintés nélkül, a testet körülvevő energiamező az aura tisztításával és feltöltésével dolgozik. Theta Healing. A tudat mély rétegeiben dolgozva oldja fel a blokkokat, energetikai áthangolással hozva létre gyógyulást. Matrix Energetics. A kvantummezőre hangolódva, a valóságot befolyásolva hoz létre változást az energia szintjén. A technikák közötti különbségek és közös alap. A különböző módszerek különböznek egymástól. A kézpozíciók, a használt mantrák, a szimbólumok vagy a légzésmódok mind egyediek. Azonban az alap mindig ugyanaz. Az univerzális életenergia és a tudatos irányítás a gyógyítás kulcsa. Hogyan fejlesztheted a tudatos energia használatot? Bárki megtanulhatja érzékelni és használni az energiát. Néhány egyszerű gyakorlat segíthet. Meditáció. A csendben töltött idő segít érzékelni a finomabb rezgéseket. Légző gyakorlatok. Tudatos légzéssel képes leszel több energiát, pránát felvenni. Energiaérzékelés. Próbálj meg 2 tenyeret között egy energiagolyót formálni. Vizualizáció. Képzeld el, hogyan áramlik az energia a testedben és körülötted. Gyakorlati tapasztalatok. Gyakran hallani olyan történeteket, amelyek jól illusztrálják az energia működését. Egy reikis például érzi, hogy a víz élőbbé válik, amikor programozza. Egy Qigong mester reggeli gyakorlása után képes harmonizálni másokat is a jelenlétével. Egy pránanadis pedig egy mély meditációban oldhatja fel a blokkjait, és szeretettel töltheti fel a szív csakráját. Az energia, mint szent fonal. Végül pedig az energiagyógyászat egy szent fonal, ami mindannyiunkat összeköt. A módszerek különbözhetnek, de az energia, amit használnak, egy és ugyanaz. Ez az energia nem kötődik semmihez, csak a tudatossághoz. Amikor tudatosan használjuk az energiát, tiszta szándékkal, fókuszált figyelemmel és szeretettel, nem csak másokat gyógyítunk, de önmagunkat is. Ez a legmélyebb gyógyítás művészete. Ti mióta gyakoroljátok az energiahasználatot? Milyen módon használjátok? Írjátok meg kommentben, és ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le az új tartalmakról.